Na hát sziasztok, itt vagyunk újra a Pillars of Eternity 2-ben, és múltkor ugye itt hagytuk abba, menjünk tovább Uzaikó, vagy milyen városába szeretnénk. City Lost in Time. Szüntessen meg a vihart, ami úgy látszik májusan előhozott. Hát és az hogyan szüntessen meg? Jó kérdés. Valahogy megtesszük. Szóval hívja. Hogy ez a gond ezzel kapcsolatban? Hiányzik az egyszerű élet? Ezzel nézünk szembe. Nem az első kettőt akartam választani. Ah, ez annyira nem illik ide, hogy elkezd beszélni az anyjáról egy ilyen helyzetben. Hogy mi volt kisgyerekkorában, csúnyán viselkedett is valami. Nem tudom már pontosan mi volt, de nem is érdekelt, hogy ilyen helyzetben. De sokkal rosszabb a párbeszéd is szerintem, mint az egybe. Szerintem, hogy nem olyan tumált a point, aki már meg a first chosen. Hát, menjünk tovább. Lehet, hogy ma végre befejezzük, vagy 60 videó után ezt a játékot majd. Hát szerintem először erre menjünk. Nem tudok arra menni? Akkor nem. Akkor erre menjünk. Oh yeah. Lehet, hogy vár ránk a halál. Látványosan nagyon az effektek, viszont ez tetszik. Szóval megcsinálták ebben a játékban. Na, ott van valami jelzet, tudjuk ráállítani a vihart. Aha. Hú, de jó néz ki ez, basszus. Nézzétek meg az árnyékokat, fényeket, villám. Pedig ez is Unity. Ahogy most a Heroes új része lesz, a Silence of the Serene. Mondjuk ott is jók az effektek, főleg az éjnappal, meg a fények. Beaktiváltam. Plodzs! Na. Meg ugye a fanstratics is, ha valamikor végre lesz róla rendes kép az X-Heroes 3-asoktól. A Sons of Conquest, de hát az pixel art. Igen, ráugrok. Help us fix what he's about to break. Hát ha nem tudjuk megállítani, csak meg tudom állítani. Most ide inkább vitatkoztam egy jót. Azt a ott van az autás. Hallj a fél. Ott van. Vele kell harcolnunk, vagy mi meglátjuk. Valamit nagyon ütöget. Ez milyen jól néz ki. Azt a rohadt. Mondom, hogy a játékban vannak durva dolgok.
És gondolom vissza kell menni, vagy nem tudom. És akkor tovább tudunk menni, nem? Igen, és most már tovább tudok, de miért nem tudok ide átmenni Mundraungadba? Valami nem engedi. De lehet innen lehet tovább menni a Harborból. Ez is lehet. Megnézzük. Szerintem onnan lehet. Igen. Visszajövünk ide. Lehet itt harcolni kell. Nem tudom. Minden sokkal, aha. What you people from lush, bright lands fail to grasp is that Rawatai Kaizo belongs to us. We've earned it, and no one shall take it from us now. Hoppá, ők élet most ezen a helyeké. Ukáizó, az megtámadnak? Ó, arra hát. Hát nem jó döntéseket hoztam annyira. Mert szerencsére tudok tolni ezt ahhoz. Jaj, basszus, nem raktam be dolgokat. Fenegye meg. Ha már remélem ez hatni fog, ahogy ez is. Talán úgyis pihenek majd egyet. Na szép volt. Ki tovább? Szivatnak, de szerintem nem nagyon lesz rejelent ennek veszélyt. És a rulatáig meg az emlék feladattak ellenem. De hát, most már nincs vihar. Meg kéne köszönjétek. De most nem ideig fog megszivatódni. Szerettem volna. Plács, vagy meg is pusztult. Jó bírja. Plács, az is megpusztult. Így tovább. Az is megpusztult. Aha, mindegy néz ki. Valami szart varázsolnak most. Ilyen szellemszerűsége. Menjen már az a varázslat, basszus. Most valami köteléket túlt magára. Na, majd pont rá az éri őket is. Valamit élhetne jobban is. Akkor mit tolhatnánk még? Lacs, eltüntetjük. Brumi, hát nem ér oda. Csinálni, lőni, ütni. De nem vészes annyira. Annyira nem vészes. Plács, ez szép volt. Nem igaz, van annyira, hogy jön. Jön, jön. Ez esetleg nem egy nagy valami. És ezt hagytam, hogy üssék egyébként, nem lenne ennyi se neki. Nem kéne tovább. Jaj, jaj, azt úgy majdnem megütötte a saját emberet. Levettem, megpusztultam. Aztán, szép volt. Aztán, medve úr ütött egy szépen. Jaj, ne, most meg én kapom a medvéját. Persze, bekapom majdnem az összesen. Hát, igen. Végre javult a helyzet. Szép volt, és ennyi volt. Nem voltak ezek kemények. Kérem olásan. Attól nem voltak kemények. Hopp. Valami jó volt ott. Hopp. Mi volt ez? Lehet, hogy valami küldetéshez kell. Csak sárga, de nem volt semmi igazán nagy dolgot. Na nézzük. Pihenünk egyen.
menjünk tovább. Vagy nem? Most mi a fene van? Mi történik? Esetételett. Szerencsére képzeljétek el, hogy sikerült fölvenni. Befekedezett a képernyő, basszus, aztán nem tudom csinálni semmit. Még rálom. És azt hiszem megértem, hogy monitor döglődött be így majdnem 9 év után. De nem. Csak a játékkal volt valami nagy baj. Mert ugye máshol is fekete lett volna. Na, nézzük, mi van itt tovább. Szóval a játéknak elég sok ilyen technikai baja van. Sajnos. Na, mi nem tudok magad átvenni, de hát gondolom, akkor majd innen. Stílszerűen. Hú, nagyon meleg van egyébként. A pont ides délelőtt, meg reggel a nap. Elhúztam fel a fekete függőn, de még így is olyan dög meleg van, mint hogy a pokolba égnénk, basszus. Legalább fogyna a hasamról a zsír, de nem fogy. Na miért nem tudok itt tovább menni? És mi a fene van? Mit kell csinálni? City Lightness, az Confront Eltas, azt értem én. Ja, lehet, hogy a napfentről kellett volna konfrontálni? Ő kell mit? És mi a fene van itt? Ez mi? Ja, elvileg itt van az Eltas, nem? Na mit volt benne? Meg szerint... Akkor most mi a fene van? Ahogy konfrontáljam, volt ezt. Teljesen vágom most, hogy mi van. Hát kéne gondolom oda mennie. Akkor lehet, hogy mégis vissza kell menni oda, és akkor... Nem vágom most, mi van. Mit kell itt csinálni? Ebben is egy kicsit nem a legjobb a játék, hogy nem tudni, hogy tudsz tovább menni. Grand Promenade. Puh. Továbbosítunk. Ja, itt van. Ha, most már lehet menni. Most menjünk rá oda, ahol van a Eltas, nem? Mindenhol ilyen adrák néptek ki. Moig Vaid. Most megint mi van? Kiakadt. Kész. Battered by storms for thousands of years, the ruins bear the marks of their role as the lone witnesses of the gods at the center of the city. The houses and boulevards are pierced by great spears of the gods. Ja, láttam, és leírja azt, amit látok, ezt sem értem, mert ez egyben ennyi feleslegesen nem dumáltam. Amit az előbb láttam, azt leírja. Érted, ez felesleges. Ha nem látom, akkor írja le. De hogyha látom, akkor minek? Ha azt ütögeti ezt az engedi robot. Suspended by invisible energy emanating from a well of light. Great brass rings spin around. The only safe route to the god is a steep ascent along the monstrous pillar of luminous water. Nem tudom, hogy menjünk oda hozzá gyakorlatilag. Ezt mondjuk most legalább nem látjuk, de esély nagy valami, tehát nem izgalomfaktor. Hogy egy ilyen szűk részen még oda tudtunk élni, hogy tudunk vele beszélni. Ah, Istenem. Jön, és így látnék Kaizót. Talán nehéz most így látnod, de egykor a város tele volt élettel. Humanaiakkal, de a Kith népek tagjaival, nagyon sok más kultúrával is együtt. Nagy. Óriási fák, vagy ágakkal árnyékolták el a bolvárdokat. Nem minek mondják azt magyarul, basszus. Még a nyitott, vagy a kültéri tetőkön is tele volt minden zölden. Minden tavasszal egy fesztivál. Egy fesztivál jött ide. Hát a hegy oldalról egészen a völgyben. Az itt lévő ünneplő, a nagy hatalmas nagy mennyiségben tele kereskedőkkel, virágokat dobálva minden, a város minden oldaláról ünnepeltek. Minden nemzetről minden ember együtt ünnepelte az új élet kezdetén.
ekkora elej volt, és csodálata volt, hogy már egykor elveszett a gajzónak. De ha nem javítjuk meg, oldjuk meg ezt a őrületet, amit te okoztál, az egész világ nézi majd kárát. Értem, láthatóan hatalmas dologot viszel a válladon. Remélem mi is át tudjuk ezt venni. Amikor az ilyen emberek élnek a világon terni, de azt hiszem igen, igazad van, meg tudjátok megoldani. Ez a hatalom mindig a halandók markába akart kerülni. De most végül lehet, hogy ezt megteheted. Eltünteted azt, hogy mit tegyél mindezzel a hatalommal. Ukázó. Holtteste, csodálatos Istenem. Ebben a formájában az örökké forgó élet és halál kereke, ami ehhez csak hasonlítható és semmi más. Nem lehet ilyen nagy és káprázatos, mint a újjászületés. De azt mondod, hogy meg szeretnéd törni ezt a kereket. Mindenki figyelmeztetlek van, amikor majd ezt megteszed, tedd rendben mindezt. Tedd a jó döntést. Égesse, ahol minden adra gyökered helyben a pokoljakatok, így talán soha nem életnek újra. Mi? Let the darkness reign eternally. Ilyen hát a sötétség újra örökké. Hatalmam. Hát én nem a jó vagy rosszakkal akartam lenni. Elszólít, hogy a lelkek aratása az én nevemben hozott el téged ide, Jotil. De én vagyok az oka, és nekem kell vennem a felelősséget is. Csak remélhetem, hogy amiután elmegyek. Látjátok, hogy egy fényesebb jövő van a halandók számára. Mi a jövő, amit ti is formálhattak, még akkor sem nem látjátok most így. De mi a veled látom? Miért követtél engem? Azért jöttem, hogy azért, hogy megnézd, ahogy eszterem a kereket. Hozzad is volt húzza fel a felelekszem. Azért jöttem, hogy megszálljam a halandókat az a világon, akik szenvedni fognak a te cselekedeteid okán. Miután viszont Istenek háborúra mennek egymással és az a halandókkal. Ha csak nem lesz egy erősebb vezetőjük. Ja, hát szerintem ezt mondom. Azt mondja, hogy őt is ezt hajtja. A szánalom az élő, vagy a halandók ellenében. Érzem itt minden egyes lépésre a játszolattól a földön. És elértem ezt a helyet. Mit szeretném, mi többet tegyek még? Mondod azokra, akik a köztes világban maradtak olyan sok idáig ezen időn alatt. Míg a keréket nem javítják, szenvedni is fognak csak. Több százalnyi lélek fog csapdára lelni a köztes világban. Értem fognak kiáltani, segítsük nekik megjavítani a kereket. Ez ilyen, ha nem azt mondom, ezt... Igen, az azt mondta, hogy igazat mondok. Köszönöm, hogy emlékeztetél az elveszett lelket felálltó. A menedéket biztosítám már a számukra, amíg utána a munkám elvégeztetek. That I can only learn, yes, you followed me all this way, voyaging across, trusting a guardian with the machinations of God, all the while trusting in the institutions of Kith to get you this far. I believe that mortals possess the strength to collaborate and shape by relying on others and coming together in a time What inspired your decision? Mi is felálltad, én is felálltam. Én is felálltam. Aha. Szeretném.
Jó, felvettük az infarszonal. Semmi sem éjes. Na, azt akart, hogy csak növekedjenek, erősítjenek a halandó átalakuláson. Akkor, amikor majd a nővéreim és bátyáim együtt osztják ezt a célt. Giving into fatalism, it brings me great sorrow that crisis never forget that trust and coordination between mortals brought you to this place. I must attend to my final work now. You have carried a heavy burden across the dead fire. You are free now. Elvettem rólam azt a, nem tudom, ami volt az, amit rajtam volt, még a játék elején. Priests, I have great hope for you, but always... And this is the beginning. Nincs is nagy harc végén, ez egy kicsit let down. Mert az első rész végén is az volt egy boss. Hát, ha annak tekintjük azt a két nagy őrt, akkor végül is az is az volt, de nem volt ilyen vészes. Igen, szakam szeret, hogy az ő elejét energiát benyeli a masina. Then raise up the arms. Aethys does not slow his assault, but continues unabated. Ez a másik minden annyira tetszik, sokkal több költségvetés volt, de nem nagyon mindenhol látszik. Szebb a grafika alapvetően, de látszatoknél spóroltak már megint. Elpusztotta. Ó, kerék, semmilyen élet. Ez nem biztos, hogy jó. And you have seen the wheel shattered. Maros Nua's body finally goes still amidst the rubble of the Within machines. Yet it continues to be. Priests and mystics have strange dreams of an island of eternal dawn at the eye of a storm. A port where the tide never flows out. A roadside tavern whose door is only for. As a watcher, you see what these dreamers do. Látoként látszottam, hogy ez az álmodók sem látnak igazán. Ugye erről az egykori városról, szigetről, most egyre többen kaptak el látomásokat. Az időszakos menedék és mennyei hatás, vagy a végleges vég, az már Eora kit népeitől függ. Mit érhetnek el sárhagyobáltal? Ha vitatkoznak, hogy vajon a halandók hogy fogják megoldani ezt előttük. Csata után Aerdis elküldte hajóhadát Kaizótól. Első és egy utolsó cselekedete az ősi város hölgyének az volt, hogy újra aktiválja Ondra gerincét. Amikor megcsinálta a munkáját, visszautazott a Floating Hangman-nel. Gondolja, senkinek sem kéne irányítani a Kaizó hatalmát. Az ő principi hagyja felett, hogy hagyja alatt ott vannak a törvénytelen és az ásó nélküli kalózbandák is. És a lávaföld még szabad maradhat, mindenki ezt csinálhat, amit akar. A felmögön lévő kalóz beszedelem viszont cselekedetekre is törött a lávaföldieket, sokkal költségesebb lett mindez. A közegben megkorhozzá megszavazta, hogy a valériai kereskedelmi társaság jelenléten erősebb legyen. A különös adra és az animancia kutatások értékes dolgok maradtak, de a társaság viszont nem akart már totális dominanciát elérni a régióban. A királyi lávaföld társaság egy utolsó cselekedéskép szerette volna Ukáziót elfoglalni saját magának. Saját maguk fejlődés és innováció érdekében. Így egy hajók értette csak erő a hullámokosabb vihar felhők közül.
Szóval sem volt immunis, a Mike is. Robbanó holdokra, amiket Elvis hajói dobáltak le a vízbe. Amikor is totálisan ugye, legyőzettek a király lámaföltársaság a szigetvilágnál különböző helyeken szétszorultak az erői, így limitálva lettek az ambícióik, kisebb-nagyobb jól őrzett területekre a csak. Ruatái viharok tovább is nagy dűvel robajogtak, és az emberek is, akik itt éltek, ahogy ezer év óta nem igazán tudnak nekedek összefogni, és egymás ugyanúgy vitatkoznak, ahogy a viharos felhők egymással. Demoralizálva Ukáza elvesztésével, humanai törzsek tovább osztódtak. Annak az a királynő munkája, hogy ilyesítse népét, ketté tört. És a külhoni kereskedők tovább növelték a kalangai korona elejének gyengülését. Port Mage továbbra is stabil maradt a lávaföldi cselekedetek ellenére. Dario Formezzo és a vihar beszélői KFK együtt dolgoztak azon, hogy felősítsék a védelmét a principik ellen a városnak, és hogy egy petíciót írjanak a Vajajati Kereskedő Társaság további támogatására. Egységes erőfeszítéseiknek köszönhetően pont már a biztonság és a fejlődés bástyájában állt a déli szigetvilágban. Majd változott a hatalom egyensúlya a lávaföldi világban, Meketaka is átformálódott, így a főváros. Kalózók, hát különböző ilyen csalók, meg bűnözők üzenötték el a várost nyíltan a törvények ellenében. A kalózók továbbra is ételt csempésztek be a Galetva, így az egyik körzetbe kerület, és a Roparu törzsei csak erősítették a ellátóikat, segítve és együtt dolgozva a csempészési folyamatokban. Idővel a Galet gyakorlatilag a meleg ágya lett a kalózoknak, vagy a kalózságnak. Szűkült valahogy nem ki nem tudom, de annak az eszenciájának az elvesztése meggyengítette a vízformálat éhét. Hatalmuk elkezdett vékonyodni, gyengülni, és ha a fennhatóságuk is már csak hamba volt egykori erejükön. Viszont a vízformálás művészete túlélte ezt a helyzetet, egy misztikus, különleges dolog maradt. Letiánra való rövid találkozásod bizonyítja a mély hatását a hajnal csillagok gyermekeinek hatásaira. Ez egy hatása volt a környékre, az ő cselekedeteik munkásság. Rémálmokkal, pestises rémálmokkal kísértve, és hasonló sok halálával kísértve a létán, megkezdte kérdőjelezni hitét elutázban. Először az ő követői a hajnal csillagok mentek ellene, de a változások, ahogy Eotas tette és Ukázóban gyorsan elterjedtek. Ezek után végül is milyen dolog lenne az, hogyha egy olyan istent imádnának, aki a saját legitimációját is gyakorlatilag tagadja, vagy tagadta. Hajnal a csillag gyermekei úgy választottak Eotas áldozatára, hogy felakasztották ezeket a lantereket, mit teszem, basszus, lampionokat, meg ilyen lámpásokat, és a különböző sziklőket, ugye ezeket a sarlókat, Gone Harvesters, ugye erre a részre, meg fára. Megpróbálják újraépíteni a környéket,
Kavarát ott hagyva, Pukukahara és aljai egyébként előrös összetörte a törzseken, hogy taktika vele maguk mögött. Kicsit mobilisak, tagjai európai szigeteknek, ahol elmenekültek, nagyobb hatalmat keresve magukra. Nereszkülesz a sárkán, többen már nem halad el óra és a fehér üresség között. És a halál érzete szépen lassan ketté törik. És a templomot jó hosszú ideig lefagyasztja. Under Hathorn's guidance, the harbingers of dust resettled within Rinkan's temple. Bowing forever protected from the defiling. A hajnal, nem tudom, védelmezői örökké védeni fog a Rinkan templomát, hogy bármilyen különálló hozzása férhessen. Idővel megtámadnak néha a helyet bárkit, aki idővel, akik ugye eljönnek a helyre, kincseket vagy őket keresve, azokat azonnal megtámadják, csak meg is közelítik a szent helyet. You find the god of decay and disaster a consistent presence in your life. You soon learn that there are innumerable objects utterly corrupted by the tooth of Talamuai. The Audra at the primal island of Kazuwari continues to remain separated from the greater world. We enter the jungle and the forest territory where we are. Galloway retreats further from the intrigues of the gods. Rumors of faces of the hunt. Egyszer behant az is a DLC volt, tovább is uralkodnak a Krúszában, Galavanban, inkább Tomahány nevében. A próbák egyre halálosabbak minden szezonnal, egész addigon már nagyon kevésen elég bátrak az, hogy szemérzenek a legnagyobb veszélyekkel, amik véresek Kazuwariban. Ha. Igen, hát az egyik boss volt, nem? Én nem tudom, hogy egy titánnyal, akit én leütettem. Ez arról van igazából szó. Ha. Igen, azon is nyomokat hagyott, sok kaland és minden, meg a sorsa erának, amit elértünk végül, meg a sok kalandunk, akikkel együtt utaztunk. Kicsi és nagy módon is megváltoztatta életüket, mindez a kalandra, amin áthaladtunk. Most róluk van szó. Az Isten csak érintették el a Földet, és csak pusztítást, elvesztettséget, és ürességet talán. Elhatász minden szimbólumától elhúzta magát. És már soha nem is fogja használni a nevét. Úgy döntött végül, hogy veled van a defiant, ha jó olyan. Tehát, hogyha bármely halandónak is lesz egy végső szava az Istenek konfliktusára, azt teleszel kell adni a látója. She makes her girlish crush on a dude painfully obvious from the moment she first sets eyes on the strapping fight. Early in your travels, Edir most már nyitotta be, mivel figyeli követik szatét, megértette így a kalandok során a logikája, gondolatait, döntéseit, nézeteit. Endless pains to keep their conversations terse and to the point. A végén még összejönnek Edirre, ahogy nézem. Aha, egy örök életváltató barátság alakul legalábbis kiőztük. Na, el tudtam magamat tolni a hallucinációiból, a rémámaitól, a történések után szokti. Nem áll. Shodi stomps her feet and fiercely denies. Egyik nap viszont ennek ellenére valami olyan rémálmódon soha nem magyarodott abba, és hirtelen azt szerezte, hogy el kell menjen Gaon templomába, hogy teljesítse célját Istenének. De soha nem érte el a templomot, a hajnal csillagtagja is soha nem tudták, hogy mi történt vele,
különleges plikák ellenére sem a déli szigeteken. Most én nem tudom megnézni, mi az alján. Ellot, hát ez nem annyira érdekes, mert ezt én nem használtam. Vele most nem nagyon mentünk az első részben, igen, de nem annyira jött be a karakterem, a kasztja sem. Ő sem. Ők nem érdekelnek. Visszatérünk a hajótra, elkezdjük hosszú tanásunkat haza. Remélet, hogy tisztes nyugat időjárás lesz. És ennyi? Ennyi a játék? Hát ilyen light-osan ért véget, mert nem is volt olyan durva. Jaj, egyik. Mert nem volt egy ilyen nagyon-nagyon hú de jó a vége. Valószínűleg a Pathfinder, meg az a magyar játék. A magyarok csináltak ugyanezzel az engine-nel, sem teszem be a neve. Black Geyser. Valószínűleg jobb sztorival rendelkezik. És az első rész is, tehát ha összeké fogalmasan a játék. A fő sztori az nagyon gyenge, a DLC-k azok jók, nagyon jók. És van egy-két mellék küldetés, ami szintén egész jó. De a fő sztori gyenge, a karakterek nem annyira érdekesek szerintem, meg nem olyan jók a párbeszédek, mint az első részben voltak. És látjátok, mennyi technikai bug van. Elkéne egy az élvezetes játék volt, de azért kicsit ilyen nyögvenyelős is nagyon sokszor. A zenék nagyon jók, de a DLC-kra már nem csináltak külön soundtrack-eket ellentétben a Pathfinder-ekkel. Szóval kicsit is forrultak ott is, ahogy az alapjátékban még ez nem érződött, de a DLC-ben már igen. Hát nem rossz, de ennél lehetett volna sokkal jobb is szerintem az epizód. Néha kevesebb több is az első rész szerintem ez bizonyította. Egyébként. Köszönöm, hogy néztetek minket. Ez volt tehát a párhuzamos történet, hogy kettő végigjátszása, vagy két éven át, de végül csak végeztünk vele. Ahogy annó az első részről is, és amennyire lehetett ezt, és azt is kimaxoltuk. Én köszönöm, hogy néztetek, végignéztétek egész végigjátszást akár, és hogy figyeltétek, hogy mi lesz a karaktereinkkel és a történésekkel, és milyen nehéz csatáink lesznek. Az is hiba volt viszont még a játékban, hogy a fejlődés nem volt nagyon arányos. Az utolsó, nem is tudom, 20 videót azt már szintugrás nélkül csináltuk meg. Az első részben is volt egy ilyen, de ott talán pár szint az, ami lehet, bocsánat, pár videó az, ami úgy volt, hogy már nem szerezhettem tapasztalati pontot, talán 5-6-7, de nem 20. Na mindegy, tehát ezt szerintem elcseszték, és elvileg a Pathfinder-ben szerencsére nincs ilyen rosszul balanszolva ez, ahogy elvileg a Black Geyser-ben se, ezek is ugye Unity Engine-nel készültek. Én azért bízok abban, lesz egy harmadik része a játéknak, egy pár ezeket említi három, főleg, hogy sikeres lesz az a WoW-t évelején, amikor végre megjelenik, ha már többször elcsúsztatták. Ha ez így lesz, akkor biztos, hogy lesz szerintem a harmadik rész, meglovagolják a dolgot. Jó lenne, hogyha akkor egy ilyen Baldur's Gate 3 költségvetés lenne, ahogy ez Josh Sawyer mondta is. A játék rendezője, meg ő ugye történeteket szokott írni. RPG-khez narratív egyéb dolgok, játékmechanika. És most mondta is, hogy ő benne lenne egy 3-ban, csak akkor egy Baldur's Gate 3 budgettel, tehát költségvetéssel. És akkor gyerünk, csináljuk. Meg gondolom akkor máshogy lenne egy kicsit, akkor nem is Unity-t használnának. De ez meg kiderül. Várjuk, hogyha így lesz. Köszönöm még egyszer mindenkinek a figyelmet, sziasztok!